Sziasztok! A mai videóban egy olyan videót fogok csinálni, ahol a YouTube csatornámról fogok beszélni. Hát igen, úgy lett nekem YouTube csatornám, ez egész úgy indult, hogy Nusóval, ugye tudjátok ki ő a legjobb barátom, olyan hogy ez egyik legjobb barátom. Vele videóztunk, ilyen hátraülős sminkihívást csináltunk, hogy megnézzük, hogy az milyen, és közben levideóztuk. Feljött a nővére, megkérdezte, hogy ti YouTube csatornát csináltok? És akkor mondtuk, hogy nem, de legyen YouTube csatornánk. És akkor jött ez, hogy hopp, akarunk YouTube csatornát. Akkor igen, és akkor jött az, hogy mi lesz a YouTube csatornánk. Igen, sokáig gondolkoztunk, aztán megpróbáltunk egy olyan nevet kitalálni, amiben mind a kettőnknek a neve benne van. Ugye ez lesz az Abi, Andiel, Mira, Huax lett volna, de valamiért Hua lett, valahogy miért a X az lemaradt. És igen, ez a csatorna nekünk nagyon tetszett, jó volt a minősége, de nem tudtuk feltölteni a videókat, és ez azért volt gond, mert akkor nem tudtuk, hogy most mit csinálunk. Ezért aztán az történt, hogy én ezért annyira így nem tetszett ez nekem, hogy én azt mondtam, na én csinálok magamnak egy YouTube csatornát. A minősége nem a legjobb volt, nem is a legrosszabb, de olyan nem annyira tetszett, jó sok dislike-om volt, és akkor összes videómat letöröltem. Akkor ugye nem volt YouTube csatornám, mert hát, hogy nem tudok videózni úgy. Ezért úgy döntöttem, hogy a tesómnak csinálunk YouTube csatornát. Igen ám, és csináltunk is Matyi Amux, vagy Aux Matyi amúgy a neve, egy bemutatkozó videója van. Hát igen, az sikerült is, de nem a legjobbul, és akkor úgy döntöttünk, hogy akkor ugye anyukám telefonját megkaptam, ami ugye most a telefonom, és hát úgy döntöttem, hogy akkor hát ezen csinálok a YouTube csatornát, és akkor ez lett, ott lett akkor a Miraux, de hát az nem volt jó annyira. Ezért aztán Milka. Legyen ez, most csak 300 forint vagyok. Na, akkor jött az az ötlet, hogy amire Aux nem vált be, mert nem adta ki. Utána jött a Lulu Aux, hát az sem volt jó. Utána jött a Limma Mira, az sem volt jó. És utána jött ez. Yeah! Money, mama. Igen, és akkor hát ezt a csatornát nagyon szeretem, mert jó a minősége. Látjátok? Várjátok. Jó a minősége is, és én szeretem, és nem tudom, hogy mennyire jó. De én azért szeretem nagyon, figyeljetek, de ezt csak így megmutatom nektek. Ide állok, és itt az árnyékom, bújik, ott. Nem, ez itt a, mi ez itt? Mindegy. Akkor ugye lett meg ez a csatornám, és akkor ugye, ha tetszett, lájkold, iratkozz fel, kommentben pedig én meg milyen videókat csinálok még. Sziasztok! Nem már, eldőlt a kamera. Újra kezdem. Várjunk.
Várjunk. Nem, így kéne. Mi van? Várjunk, elindult. Várjunk, bemaradt a fülhallgató a fülembe. És eldőlt a kami.